Eszterházy Eger Dabas Diogo KC 28-31. Egy nagyon szép idegenbeli győzelem, egy nagyon fontos két pont, és hát megérdemelte a csapat ezt a mai győzelmet, hiszen végigvezetve és nagyon magabiztosan játszott. Igen, én is így gondolom, hogy azt gondolom, hogy végig a kezünkben tartottuk a mérkőzést, holott az Egerről azért tudni kell, hogy egy kiváló csapat, főleg hazai pályán. Ma nekünk jött ki jobban a lépés, ennek nagyon örülök, és annak is, hogy idegenben nagyon értékes kettő pontot szereztünk. Taktikus, fegyelmezett, jó játékkal, kiváló, nagyon alaposan jó felkészült kapus teljesítménnyel. Itt meg kell dicsérnem Mindulava Norbertet is, Kovács Petter mellett, ők ketten évek óta a kezükben tartják, ugye, illetve ők oldják meg itt a kapus posztot, és tényleg ki kell emelnem, hogy nagyon felkészültek ismételten erre a mérkőzésre. És a játékosaim pedig okosan, taktikusan kézilabdáztak. Nem vagyok elégedett egy másodpercig sem, de azért meg kell említenem azt, hogyha egy kicsit jobb a helyzet kihasználásunk 60 percen keresztül, talán ennyi problémánk volt, akkor talán magabiztosabb győzelem is lehetett volna, de abszolút nem probléma, kettő pontnak nagyon örülünk, plusz 10-nél is kettő pontot osztottak volna, plusz 3-nál is kettő pontot, nagyon örülök neki, még egyszer mondom, és nagyon remélem, hogy ezt a formánkat tudjuk tovább vinni a következő mérkőzésekre, mert azért még nagyon nehéz, komoly feladatok vannak előttünk. Nem szabad kiengednünk, nem szabad elhinni magunkról azt, hogy az most már majd magától. Itt még komoly csaták várnak ránk, még kétszer megyünk idegenbe, és egy rangadó jön ugye a Békés ellen. Ebből mindenféleképpen nekünk még két mérkőzést, ha törik a szakadt, hozni kell, és ez miatt fogunk dolgozni, ez a célunk. Múlt héten is az egész csapat nagyon jól játszott, szinte nem is volt hiányposzt, most is mindenki nagyon jól játszott, de hogy ki is emeljünk valakit, tényleg talán Kovács Péter volt a mérkőzés legjobbja, és szerintem Burik Máté is a szezon legjobb mérkőzését nyújtotta, a legjobb játékát nyújtotta ma. Igen, nagyon, Kovács Péter, ahogy mondtam, tehát nagyon jól felkészült az ellenfélből, és sorsdöntő szituációban, amikor talán egy kicsit meginghatott volna az, hogy ránk jöhettek volna, illetve egy kis bizonytalanságot éreztem egy bizonyos időszakban a támadásban, akkor nagyon fontos védései voltak, zicserek, átlövések, és ez sorsdöntő volt. Illetve így van a kint lévő játékosaink, elsősorban Himmer Zoltán, aztán a végjátékban Elek Gábor is, nagyon jól megtalálták Burik Mátét, és ő pedig élt a lehetőséggel, kifejezetten jól játszott ő is, de Himmer Zoltánnak megint az irányító szerepkörben nagyon nagy érdeme volt abban, hogy taktikusan és okosan játszottunk, és ez kifejezetten fontos, jó momentum volt. És mi azt gondolom, így van, mindenkit ettől függetlenül még ki lehet emelni. Mennyire fontos az, hogy a bajnokság ezen szakaszában elkerülik a sérülések a csapatot, tehát tényleg a teljes keret. Egy ember ma is, a Szobor Zsolt hiányzott a keretből, tehát mindenki a rendelkezésedre áll, és egy ilyen fontos találkozóra Elek Gábor, akinek tudjuk, hogy egyébként sok elfoglaltsága van, mégis el tudott jönni erre a mérkőzésre. Nagyon fontos. Elek Gáborra itt a végjátékban volt nagyon... Neki a végjátékban volt nagyon fontos szerepe, hogy tartsa a labdát. Ott vezettünk 6-7 góllal, 10 perccel a vége előtt, és annyit kértem tőle, hogy most már ezt valahogy hozzuk ki. Tartsa a labdát, egy labdát nem lőtt kapura. Várható volt, hogy nem 7-8-9-10 góllal fogunk nyerni, hanem arról volt szó, hogy szépen lassítjuk a játékot, és kihoztuk azt. De kicsit talán, hogyha fegyelmezettebbek vagyunk a végjátékban, akkor nem 3, hanem 5 van, köszönöm, hogy ez mindegy. Igen, de ne kiabáljuk el azért azt, hogy nincs nálunk sérült. Remélem, hogy továbbra is ez így marad, azért még 3 nagyon fontos hét hátra van, és hogyha ez így tudunk egységesen maradni, és igazából nem lesznek ugye sérültjeink, ugyanez a lendületet tudjuk folytatni, akkor azt gondolom, hogy miénk lehet az ezüstérem, de ez még ez nagyon messze van. Jövő héten a Lajos Mizsérre látogat a csapat, nagyon fontos találkozó ez is, bár papíron kötelező a győzelem, soha nem lehet biztosra menni, hiszen Lajos Mizse, hogy a közelség miatt mindig fontos ellenfele Dabasnak, ez korábban NB2-ben is igaz volt, és gondolom most NB1-ben is az éjüket különfűti ez, hogy a szomszédvárat, a dobogós Dabas tudnák legyőzni esetleg. Igen, nekünk ezzel nem szabad foglalkozni, tehát számunkra ugyanolyan mérkőzés, mint a többi, abszolút nem csinálunk belőle presztízs csatát, nagyon nehéz mérkőzésre számítok, tudni kell azt, hogy a Lajos Mizse
Rizse ugye a harmadik kieső hely ellen küzd, szeretne feljebb kapaszkodni, és ezért nekik ez egy létfontosságú mérkőzés lesz, hogy hazai pályán győzni tudjanak ellenünk. Teljesen más jellegű csarnokban leszünk, tehát mindenre fel kell igazából készülnünk, és tudni kell a Lajos Mizséről, hogy azért otthon is tavaly elég nehezen, hát úgy nehezen, de azért komolyan meg kellett velük küzdeni, úgy tudtunk győzni, és a tél folyamán ők is rengeteget erősödtek, úgyhogy egyáltalán nem számítok könnyű mérkőzésre. Nagyon örülünk ennek a mai sikernek, viszont nagyon óvatosan és megfelelő hozzáállással kell ugyanúgy hozzáállni ennek a következő mérkőzésnek is, és akkor azt gondolom, hogy miénk lehet a kettő pont. Az ifjúsági mérkőzés szerencsére nem volt ilyen izgalmas, tehát egy szerintem a szezon legnagyobb kiütését mérte a davasi fiatalok az egriekre, hiszen 34 góllal tudtak győzni, nagyon magabiztos teljesítmény volt ez tőlük. Igen, nagyon örülök ennek a teljesítménynek, nem két súlycsoport volt a két csapat, ez látszott az első percekben, erről nem is nagyon kell sokkal többet beszélni, örülök neki, hogy ilyen szépen menetelünk az ifjúsági csapatunkkal is. Azért nehezebb feladatok jönnek itt is most már, egy-két, főleg itt, hogyha Békésre gondolok, meg Gyöngyösre gondolok, azért nekik komolyabb és jobb ifi csapatuk van. Az a lényeg, hogy játszanak és fejlődjenek, és azt látom hétről hétre, és ez miatt elégedett lehetek. Egy nagyon fontos mérkőzésen vagyunk túl, ráadásul ez neked dupla fontosságú is volt, hiszen te itt születtél Egerben, és itt is kezdtél el kézilabdázni. Milyen érzésekkel várta ezt a találkozót? Igen, köszönjük szépen a gratulációt a csapatnak a nevében. Igen, valóban ez egy nehéz és fontos mérkőzés volt a bajnoki ezüstérem megszerzése céljából, de így sikeresen be tudtuk húzni ezt a mérkőzést. Nagyon jó érzéssel jöttem Egerbe, tudván, hogy itt NB1B-s kézilabda van, mert amikor elkezdtem itt kézilabdázni, már akkor is álmodoztak egy NB1B-s csapatról, de az alatt, az évek alatt, amíg én itt kézilabdáztam, ez nem jött létre, így örömmel jöttem ide, hogy ők is NB1B-ben játszanak, mint mi. Ráadásul nem is felejtettek el a szurkolók sem, hiszen a mérkőzés előtti bemutatásnál a legnagyobb tapsot majdnem, hogy te kaptad. Igen, sok barátom, ismerősöm kijött a meccsre, tudván, hogy én itt játszok a Dabasban, és ez az egyetlen mérkőzés, amikor láthatnak. Visszatérve a találkozóra, végig ti vezettetek, egy nagyon magabiztos teljesítmény volt, gondolom erre készültetek egész héten, hogy itt azért meg kell szerezni a két pontot. Igen, így készültünk a héten, minden edzés nagyon kemény volt, sokat futottunk, sokat ütköztünk, ez meg is látszott a védekezésünkön, mivel szerintem döntőnek bizonyult, hogy kemény és pattogós védekezésünk volt, mindemellett volt egy nagyon jó kapus teljesítményünk Kovács Péter részéről. A hátralévő találkozók se ígérkeznek könnyűnek, jövő héten a Lajos Mizse talán a hátralévő mérkőzések között a legkönnyebb. Mit vársz ettől a találkozótól? Igen, talán a Lajos Mizse a három mérkőzés között a leggyengébb, viszont ők otthon igen szoros meccset játszottak, majdnem hogy minden ellenféllel. Hasonlóan kemény mérkőzést várok, mint ami a mostani volt, de természetesen győzelmet várok. Továbbra is tartjuk a lépést a Török Szent Miklóssal a dobogón. Ez a végeredményben, ha ugyanannyi pontunk lesz, mi jövünk jobban. Ezért Szilágyi Zoltán edző azt mondta, hogy legalább két mérkőzés kell még hozni a következő háromból. Te is így látod, hogy megszerezhető a második hely? Igen, valóban két mérkőzés még biztosan kell nyernünk. Ha jól tudom, akkor a Török Szent Miklós még játszik a Cegléddel. Így két mérkőzést nyernünk kell, és akkor utána esetleg a legutolsó mérkőzést már, akkor már igazából nem dönt az a mérkőzés semmiről. Magtelevízió. Önökért vagyunk.